miről dönt ez a népszavazás, aminek egyébként része az, hogy Kárpátalja, mint autonóm tartomány vagy terület jöjjön létre, és azon belül pedig egy magyar területi autonómia, ugye Beregszász. És erről nem az ukránokkal kéne inkább tárgyalni? Az ukránokkal nem lehet tárgyalni, mert a halállistájukra 2022. novemberében föltették a nevemet, tehát ha én most belépnék Ukrajnába, vagy nem engednek be, vagy nem jövök ki élve. Próbálkozott egyébként vele? Hogy belépjek Ukrajnába? Igen. Nem, mert jelenleg sok dolgom van még Magyarországon, tehát most nem sok esélyt látok arra, hogy én onnan hazajönnék. Ez egy konkrét tény, hogy évek óta terrorfenyegetés alatt állok, ugye emiatt feljelentést tettünk, az egész frakciónk megkapta, és nem egyszer, tehát ez egy permanens, folyamatos fenyegetés, amiket kapunk. Videókat kaptunk, ukránul beszélő, símaszkos emberek elmondják, hogy Toroszkai László, tudjuk, hogy hol laksz, tudjuk, hogy a családod hol. Miért köti az Zelenszky elnököző az ukrán államhoz? Hát azért már nehéz azt feltételezni, hogy az ukrán állam vagy a titkosszolgálat nem tudta beazonosítani, mert egyébként a magyar hatóságok lezárták az ügyet azzal, hogy sajnos nem tudták megtalálni az elkövetőket. Nem tudja az ukrán titkosszolgálat beazonosítani ezeket a fiatal fegyverforgató ukránokat, akiknek a fél arca kilátszik a símaszk alól. Most lettem 48 éves, és ebből azért 30 évet úgy éltem le, hogy folyamatosan kitiltottak, betiltottak, titkosszolgálati megfigyelés alá vontak az elszakított területeken, csak azért, mert 64 vármegye vezetőjeként kiálltam a magyarok jogai mellett. Hát el tudja képzelni, hogyha szerbek fizikailag bántalmaztak, a szlovákok törvénytelenül 2 napig fogva tartottak, aztán 5 évre kitiltottak 2006-ban,